Sziasztok, én BM, itt van velem Gergőke 10! Ez pedig TF2. Te is itt vagy? Szép. Tök opék vagyunk. Csak az a személy sniper mit is szemétkedik. Úgy hagyjad, itt egy scout, addig én azt kilövöm, oké? Okay? Ó, de jó kis apja van, nekem az kéne. Segíts! Hát a mi lőjük ki őket scouttal. Beleestem a vízbe, úgy leütöttek. Azért az már nagy, nem? Mit csöztök ide kell? Fú, nagyon gáz, viccelsz kell. Ne! Vízbe. Meg vagy. Csúnya gonosz szemétlak. Annak milyen van, Dick? Az majd rám jött a skippelned, meg gond. Ó, köszönöm. És most lőnem kell ki löviket a szemétség. Ajaj, meg fogok halni. De ez még segíts. Tehát miért nem élem túl? De túléltem. Én megyek haza. Te beálltál snipernek. Védjél, mert ugye 39 HP, de nem nagyon tudom túlélni. Tegyük be magunknak a puff atompuncsot. Igen, megszereztem. De én nálam van. Ezt láttam, mert ledobtak téged, pluszod meg lelőttek. Tazmán, halkulj már le picikét. Itt volt. Na, ennyi spy van, azt meg nem tudom. Király. Mert most pont azt lövök. Annak milyen van, Istenem? Így meg. És... túlélem és túléltem. Hogy lőttek ki? Úgy Mizu. Nem jössz velem úgy játszani, mint szoktunk. Most ennek egy killnél hallottam meg 3-nál. Az úgy nem jó. Általában nekem van több killem, mint neked. Nem már, üsd le! Mondta... Az hogy? Átállok ki, én beállok szerintem. Ennek. Amúgy nem mediknek állok be, de mi? Beállok egy nyomoréket. Meg aki nézte vicceleket. Az ajánlat lövök a fekete dobozzal. Tudom. Bonyek! Dögöljél már meg! Kifogytam! Inkább jövök scoutnak. Akkor leszek én is Pyro. Túl közel voltam. Na mindegy, mindjárt jövök. Amúgy rájöttem, mit csinál az, amit mondtál.
Tudod, amit mondtál. Aha! Ez konkrét volt. Ó, az a ne, aha, tudom. Nem mondod, meghalsz. Ennyi. Ó, minikrit, te itt, te vagy ez, királyság. Meg fogok halni. Meg fogok halni. Érd túl, nem érted, akkor megvárod, gyere. Veszi. Hol vagy? Én inkább beteszem magamnak a szánseget, oké? Én nem tudtam bekapcsolni, de de nagy laggom van! Itt repülsz! Ó, de nagy! Ez nagyon OP a videó, és minden repülnél. Várj! Gyere! Ha látszik! Ha levettem, mit vártál? Hogy rohadjál már ilyen? Ó, de szemétek vagytok, én itt most lőnök el, kilőjétek? Ne! Hogy halnál meg? Halljál már meg! Na! És nem számol bele, pedig én lőttem bele a legtöbbet, kiért. Mondja. És megint nem számol bele, pedig én ölöm meg. Védjél, Gergő, gyorsan meg. Inkább gyere HP-ért. Sajt! Meg Trade Plaza. Az gáz. Na végre tudtam dobni ezt a gyereket, most már végre beszámított engem is. Mikor már harmadszorra ölöm meg. 33 HP. Oh. Ez nekem fájt. Ez csúnya volt. Hány perces videó legyen? Hány perc? 15 jó. 15 jó lesz. 15. Jaj, szápör. Azt jó, ma is mondtam, hogy jó. Ott repül a kis madár. Én leütöm, de nem tudtam. Csúnya lag, gonosz lag, ott leütöttem a gyereket. Hány killem van? 5. Te leelőztek, de király vagyok, itt tök OP vagyok. De most ölnek meg. Mindjárt át. Ték a géped amúgy ma? Jámes, te Jámes! Bocsánat. Nem csak úgy mondtam. Na, szép volt. Na, ennyi. Na, ennyik volt. Ennyik vagytok. De én lőttem le. Jámes. Igen, Jámes, de most videózunk. Videóztunk? Igen. Mondtad 10 percnél, ha minden igaz.
Jött? Jött? Hoppá, szép volt. Egy lövésből annyi. Azért tudok, nem? Ez azért már profizmus. Ez jó, hogy valakinél levadászva. Amit eltaláltam. Nekem is. Nem. Nem kell. De ezeket nem tudjuk lépni, mindig visszamennek magunkat hílelni. 7 percig tart az étkezés, 23 percig az zuhanyozás és az öltözködés. Így nyitásra odaérünk a bűnjelraktárba. Miért akarod bűnjelraktárban menni? Ott van a céljelű bizonyíték. Szeretném megnézni az érvénytárgyalás céljelű bizonyítékát. Az esküdtek 3-szor is megvizsgálták a tanácskozáson. Az az esküdtek dolga, hogy megvizsgálják a bűnjeleket. A bűnjel egy papírfeszmény, amit a rablók főbérlője talált. Meghaltál? Egyszerű kézzel írott jegyzet, egy kávérendelés, mely az Minek? a tettesek neve és a között indultak. Nincs. A Starbucksban még a rablást tervezgették. Hol vagy? Minek álltál át? Kávéznak. Félreérti. A vád ezzel bizonyította a tettesek együttműködését. Nem ez a világ legbonyolultabb bizonyítéka, igaz? Miért akarta megnézni az esküdtszék Nézd. 3-szor is? Nézd. Reklám. Nem tudom. Nem tudom.